Azt hittem meg Ákos. Jó van, nem ismerem. Na, mivel magánügyi problémák történtek, Igen. ezért most folytatjuk. Kitöröltünk mindenképpen minden alkalmazás, de úgysem ment fel a videó. Hát nem. Nem, mert sok magánügyi problémák. Magánügyi problémái Szóval, ha vannak a valamelyiket- Bencének. Szóval ha valamelyiket újra mondjuk, az 1000 bocs. Majd kivágjuk, megpróbáljuk. Ö, Szerintem Nem. Szeretitek a sulit? Haverok miatt? haverok Igen. miatt. Amúgy ki járna iskolába? Vagy A, én nem? a tanárok is csak a fizetésükért járnak be. Igen, akkor az utolsó, és akkor írja még, hogy miért nem tudok írni. Mert Mi béna között vagy. van hozzá? Mi között hozzá? Meg amúgy is. Miért vagy ennyire kíváncsi? Ki vagy te? Szóval ennyi lett volna a videó. Nagyon fantasztikus. Hurrá! Ha tetszett a videó, like, és iratkozzatok fel. Köszike, puszika! Sziasztok!